voltam, előletet jól elbújtam, pici búzalam, az voltam, ezüst csillag egy álomban, mi minden voltam helyettem, mielőtt meg nem születtem. Azt kérdezett tőlem, hogy amártalak, mint az éjszakára, ha fölvillad a nap, mint a délkára, ha jön az alkonyat, mint a szellő jelzi a forgeteget, ezer piciából tudtam értedet. Nem is olyan piciket, csak a lába, csak a keze, csak a füle, csak az orra, nyakat érdekelőke. Nem is olyan piciket, nagyon, mint egy mágszem, nehezebb, mint egy magyaró, feje, tenyeredben, fekete ribó. Tejet iszik reggel, alszik, tejet ebéddel napra, nappal mindig alszik, éjjel néha sírodál. Az emberek a nevüket szeretik, vagy nem szeretik, közben kiszólnak. Ez kicsi, amikor elkeresztelik. Nekem te eltad a nevem arany szívű, édesanyám vállalban, hogy apukám van mellettem áll, vigyázzon. Igyere növekedésem, még a szakszon ötöragú, gyermekednek elvállaltál is, úgy szeretsz édesanyám. Köszönöm a kedvességet, bizalmatlan nevemet, hálálkodnék te szó, ha egy bizonyítóba szeretnék. Mikor én a ringó bölcsőben feküdtem, mindig egy jó angyal örködött felettem. Altalgatott csókkal, altalgatott dallal, az én jó anyám volt ez a bölcső angyal. Az első lépésekben kitanított minket, kifogta meg lágyan kicsi kezünket. Mikor földre esztünk, kiemelt karjába, kiadott el csókat, fel is volt a csókat. Jó anyám, édesanyám tette. Valamikor szerettem a tejbegrészt. Valamikor nem tudtam korizni. Valamikor azt hittem, hogy anyukám az egyetlen anyuka a világon, pedig másoknak is volt anyukám. Valamikor, amikor még kicsik voltunk, picik, icipicik. De közben felcseperedtél. Amióta nagy vagyok, és a 4 éves öcsémnek is több eszem, amit nekem, voltam csak fogadkozom. Jó leszek, ezentúl jó leszek, állíthatom reggeltől estig, tetőtől tapig csupa jó leszek. A fülemet ezentúl mindig bemosom, rendben rakom a ruhán, tiszták lesznek a körmeim, köszönöm szépen mindenkinek. Azt teszem csak, ami szép és jó, ha már jó leszek, és ezentúl az leszek. Nem verekszem, nem csúfolodom, nem húzom meg a lányom fejet, semmit sem teszek, amit nem szabad. Ha már jó leszek, és ezentúl az... Ha majd nagy lesz, a legjobb ember én leszek, ha majd egyszer nagy leszek. Amíg kicsi az ember, nagyon sokszor megkérdezik tőle. Mondd, édes fiam, mi leszel, ha nagy leszel? És én akkor mindig tudtam a kérdésre választ adni. Űrhajós, kéményseg, rúfos, esben nagyon állatszerűen. Attól tudtam, hogy láttam a kívülből. Amikor levelet kaptam, posás akartam lenni, mert vonzott ez a sok levél, mert pénz, ami a táskájában volt. Egyszer kéményseg jött hozzánk, és utána 2 hónapig nem tudtam lebeszélni erről a szakmáról. Ez idő alatt naponta nyakig karmos voltam, és nem volt. De megmagyarázom annak, hogy ezt nem kell lemosni, mert a kéményseprő úgyis mindig kormos, és akkor már minden. Mondtam, inkább húzza a fekete húzatot az ágyamra, amit még mosni sem kell. Tiszta az, amikor állatszerűen tudom, hogy a kéményseprőt kell vagy újra kerülni. Nem jött egy különösebben, csak a szalmak az már gyújtott rendet, ami kiderő állomásnak szolgál, és a szirhajós is talán még a bemondói pálya tetszett a legjobban, mert akkor csak belegultam a dobozba, és minden kezem közé kerülő papírral felolvastam, ami a leírva volt. De legalább mindig tudtam, hogy mi akarok lenni, majd ha nagy leszek. És azt is tudom, hogy felnőtt koromban megeszem azt a sok finom ételt, amiben most csak tud kell lenni. Visszasírom még a gyermekkoromat, amikor még mindenem megvolt, nem volt semmi gondom, s amikor még te vigyáztál rám. A világon van sok millió ember, s van sok ezer, ki téged szeret. De a bajban egyik sem ismer, s nem törődik egyik sem veled. Csak egy van, aki melletted áll, mindig veled van, vigyázva rád. Ha rossz is vagy, egy jónak lát, ő a te drága, édes, édes, jó anyád.
Istenem az édesanyámat, amíg ő véd engem, nem ér semmi bánat. Körülvesz virasztó, áldó szeretettel, értem éjjel-nappal dolgozni, nem restel. Áldott teste lelkes, az a életem fáradt, köszönöm Istenem az édesanyámat.
Thank you.
Thank you.
csőpa vagyok, mindenfelé hajlok, jó anyám, jó anyám, köszönetet mondok. Kis angyalom szeme elszállja, többet ér, mint Budavára, mert Budavár az úraké, de a babám csak magamé, mert Budavár az úraké, de a babám csak magamé. Erre gyere, ne menj!
szabát, hogy egy pár percre fáradjanak át a harmadikusok elébe, de következik a negyedikesek anyának is, és soha ugye ebben a teremben, hogy a